Szép estét kívánok, köszöntöm az Agrárinfo nézőit. Ma a szántóföldi növénytermesztésről beszélünk, hiszen itt az esztendő vége, hellyel közzel. Vendégem pedig Zászlós Tibor, a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara növénytermesztésért is felelős alelnöke. Szép estét mindenkinek. És engedje meg, hogy gratuláljak, hiszen a Magyar Aranyérdemkereszt jó helyre került mindannyiunk nevében. Szépen. Erről egyébként majd egy életút interjúban beszélünk külön, hiszen ez egy fontos pillanat, azt gondolom, egy szakember életében. Nos, tehát az idei év kívánságairól. Én azt hiszem, hogy volt bőségesen a növénytermesztésben is. A hazai szántóföldi növények termelőinek nem lehetett nyugta, mondom én, hiszen volt aszály, volt eső, és hát volt Covid, koronavírus járvány is. Ugye a nyári aratási munkák és az ősziek is lezárultak, úgyhogy arról kell beszélnünk, hogy ezek a problémák kell szembesítenünk a nézőinket is, hogy miként vészelte át ezt a növénytermesztési ágazat. Hát ahogy szerkesztő úr fogalmazott, nem lehetett nyugta a növénytermesztőknek, de nem is lehet ma sem nyugta, hiszen a klímaváltozás azért nagyon szépen megmutatta magát az idei évben, hiszen Európában 0,5 fokkal alacsonyabb volt a tavaszi nyár elejé időszakban a hőmérséklet, tehát egész Európa inkább a hideget észlelte. Még a nyári időszakban bizony a hőségnapok száma tovább emelkedett, nem beszélve a hektikus jégesővel, viharokkal, orkánszerű széllel párosult különféle időjárási jelenségeknek. A másik nagyon fontos dolog a hosszas aszályos időszakok. Tehát ha megnézzük, hogy januárban, márciusban és júniusban alig 10 mm körül esett a csapadékba, tehát a három hónap vonatkozásában ez 32 mm összesen, hát akkor ez nagyon tragikus. Arról már nem is szólva, hogy augusztus utolsó napja, a 30-a után bizony, szeptember 20-áig megint nem esett az eső. Tehát nagyon erős, aszályos, arid időszakok vannak, amik egyrészt a növényeknek a fejlődését nagy mértékben befolyásolják, de hát itt ősszel a repce, búza talaj előkészítésébe komoly többletköltségeket okoztak. Tehát az, hogy egy száraz talajon elfogadható, és nem is azt mondom, hogy jó vetőágyat lehet sem készíteni, bizony sokszor 30%-kal több energiát, üzemanyagot kell felhasználni. Ugye a munkaerőről és gépkopásról egyébről ne is beszéljünk. Arról meg ne is beszéljünk, hogy nyilvánvaló, hogy ez hozzájárult az üzemanyagárak emelkedése, ami megint csak egy rossz hír volt már, hiszen ez folyamatosan így történt. Hát az üzemanyagárak már a nagyon erőteljesen emelkedtek, de az energiaár összesen, tehát hogyha a gázt nézzük, ahol ugye bizonyos kukoricaszállítások és szállítók nagyon sok helyen gázzal működnek, ez óriási többletköltséget jelent. De ha már itt az input anyagoknál vagyunk, akkor a forint-euró árfolyam változás mellett, hát azért óriási jelentősége van a műtrágya állaknak drasztikus emelkedésének. Tehát amíg egy nitrogén műtrágya 45 körül alakult a tavalyi évben, attól függ persze, hogy milyen értékekről van szó, hát most 200 fölött van. Tehát, és a gyárak látjuk, hogy nem is nagyon tárolnak be és gyártanak, mondván, hogy nem tudják, hogy meddig van ez az áremelkedés. És hogyha nehogy Isten összeomlik a piac és visszaáll valamilyen közti időszakba, akkor óriási veszteségeket könyvelhetnek el. És itt van az a nagy probléma itt a termés átlagok előtt még, hogy bizony egyedül a növénytermesztő, a mezőgazdász nem teheti meg, hogy sakkozik, hogy most termelek, nem termelek, raktára termelek-e. Tehát igen, neki most is ősszel el kell vetni. El kell vetnie a gabonát, hogy legyen kenyér az asztalon. Mm. És ha már itt a Covid is előjön, akkor azt kell mondani, hogy a világon mindenütt óriási átrendeződés van az élelmiszeriparban.
Majd az állattenyésztés tekintetében is rátérek, hogy micsoda összegeket fordít az Amerikai Egyesült Államok arra, hogy a COVID által tapasztalt hiátuszokat kivédje, és mindenki, ő is, és más országok is bizonyos értelemben az önellátásra aspektálnak, és az önellátást célozzák meg, hogy ne legyenek kitéve olyan természeti katasztrófáknak, kvázi vírusoknak, amelyek a lakosság élelmiszer ellátását nagymértékben befolyásolnák. Ezt kell hazánkba is tenni, és erre kormányzati törekvések is vannak. De ha már a növénytermesztésnél vagyunk, akkor csak egy nagyon röviden pár szót arra, hogy a búza ennek ellenére, hogy ilyen arid viszonyok voltak, viszonylag jól hozta magát, és igenis azon a 850 ezer hektáron, ahol ami tenyész területe volt, ott megfelelő eredményt biztosított országosan, tehát ezt az 5,9 tonnás hektáronkénti átlagot. A minősége az kiváló volt, fuzárium nem tizedelte és gyengítette, és az árai pedig a jelen állapotban is kiválóak, úgy a takarmánybúzának, mint a malmibúzának. Tehát inkább hiánygazdálkodás van, és várják a feldolgozók a búza mennyiséget a termelőktől, akik még nem adták el. De ha itt ugye látjuk a növénytermesztésnek, a kukoricának is az árait, a repcét is, azok igen magasak, nagyon szépen mentek fölfelé, bár azt kell mondani, hogy az input anyagok dinamizmusa erőteljesebb, mint ezeknek az áraknak a dinamizmusa. És itt megint meg kell említeni egy nagyon fontos dolgot, mert ugye vannak környezetvédelmi törekvések is, nagyon helyesen az Európai Unióban és szerte a világban. Tehát amikor azt mondjuk, hogy a műanyag szívószálakat és poharakat kivesszük a rendszerből, akkor azért meg kell említeni, hogy ennek a pótlására használatos alapanyagok kukoricából vannak. Tehát a kukorica felszívó hatása érvényesül az ipar más területén is. És mit mondanak ennek a különféle élelmiszeripari műanyagokat kiváltó termékek gyártói? Hogy ők elvileg 140 ezer forintig jók a kukoricába. Mikor éri el majd egy tejtermelő, de lehet bármilyen más mezőgazdasági ágba dolgozó is, hogy azt mondja, hogy hát igen, én 140 ezerig a tej átvételi ára tekintetében jó vagyok kukoricába. Tehát ez csak ilyen költői kérdés, hogy az iparnak a hatása és erőteljesebb lobby érdeke mennyire tudja megváltoztatni az árszinteket. Tehát ebből azt a következtetést kell levonni, hogy bizony a kukorica lehet, hogy hamarosan ipari növényé válik. És más értelemben a takarmányozásba és étkezési területekből valamilyen módon kivonásra kerül, vagy csak átmenetileg maradott. Most ezt nem akarom vizionálni, de bizony kukoricát termelni most nagyon érdemes, és az előrejelzések is azt mutatják, hogy nem valószínű, az semmiképpen nem valószínű, hogy visszáll az eredeti állapotra. A túlzó növekedés megint nem elképzelhető, de hogy stagnáló vagy gyengén csökkenő szinten marad, ez egészen biztos. Erre még visszatérünk természetesen, de folytassuk az őszi vetésű, az őszi árpával, hiszen ez is fontos. Szintén jó eredményeket értünk el, függetlenül attól természetesen, amit az imént mondtunk, hogy azért volt asszály, heves esőzés, jég és sok minden. Az őszi árpa kiválóan hozta magát, 6,4 tonna per hektáros eredményével, és 267 hektáron termett, úgyhogy a szokásos mennyiség volt meg, és bizony, ha most azt nézzük a többi növény tekintetében is, hogy a tritikálé és a tavaszi árpa is 4,4 tonnát termett, a zab, a rozzsal együtt az 3,1 tonnát termett, országos átlagokról beszélek,
akkor ez nagyon szép eredmény. A repce egy kicsit alulmúlta a borsóval együtt magát, mert 2,7 és 2,6 tonna per hektárt hozott, de a repcének a kimagaslóan magas ára ezt kompenzálta. Tehát amikor 200 fölött van a repce átvételi ára, akkor az igen jó. És hát most már túl vagyunk természetesen, pillanatokon belül a napraforgó hát aratásán, olyan értelemben, hogy már befejeződött, de a végszámok azok most fognak gyakorlatilag jönni. Hát ő a 2,56-os termésátlaggal, várható termésátlaggal, hát az előző évekhez képest lényegesen alacsonyabb termést hozott, de itt is bizony 180-190 ezer forintokon vannak a átvételi árak, és ez bizony kompenzálja azt a kevesebb termésátlagot, amit a gazda be tudott takarítani. Tehát azt megállapíthatjuk, hogy a kisebb területen termesztett őszivetésű nyáron aratott, illetve most aratott gabonák is azt mondom, hogy megérték a vetést, hiszen az átlagosnál jobb lett a minőség, a mennyiség is. Ez azt hiszem, hogy a gazdák dicséretére szorgál, hiszen ahogy a beszélgetésben már szó esett róla, rendkívül hektikus év volt. A tavalyi ősz is rendkívül változatos volt, és tudjuk, hogy nagyon sok helyen későn lehetett magágyba tenni a búzát és az őszi árpát, és ennek ellenére ugye a tavaszi időszak hektikussága, a jó növényvédelem, a gondos ápolási munkák, a megfelelő rovar és gombavédelem azért meghozta az eredményét, és hát bizony ez nem kérdés ma már, de hát a magyar gazda ért, és a magyar növénytermesztő ért a gazdálkodáshoz. Tehát ezt eddig sem lehetett vitatni, de ezekben a nagyon nehéz időszakokban ez különösen megmutatkozik, hogy a szakértelem, az a tudás, amit birtokol, az a technika, ami a rendelkezésére áll, az bizonyos határokig ki tudja védeni akár a közgazdasági, akár pedig az időjárásbeli anomáliákat. És hát a tavalyi évet, legyünk tárgyilagosak, még nem sújtotta ez az iszonyatos input anyag áremelkedés, ami a következő időszakba kopogtat be az ajtón, és hát ennek a kivédésére bizony állami beavatkozásra is szükség lesz, hiszen lehet, hogy egy évet ki lehet úgymond idézőjelbe húzni vagy bekkelni, hogy nem szórunk műtrágyát, mert a talajaink viszonylag jól ellátottak tápanyagba, de hát ez hosszú évekig nem tud működni. Tehát ez nem megoldás nyilván. És egyáltalán nem megoldás, hiszen hát a növény az kiveszi a talajból, ami számára szükséges, és hát nem a külterjes gazdálkodás felé kell ilyen technikával elmozdulni, az egy más megoldásra mutatna, hanem hát ami a talajban lehetőség van, és természetesen környezetvédelmileg és a teremtett környezetünk megvédése mellett lehetőségként adódik, azt ki kell használni. Nagyon fontos kérdés, kukoricára térjünk egy kicsit vissza, hiszen az elmúlt évben, mármint 2020-ban egy történelmi rekord született termésmennyiség tekintetében, és az, hogy a kukorica számunkra miért fontos, azt arról már beszéltünk nagyon sokszor. Ugyanakkor a gazdák felkészültek-e arra, ami a kukoricával történik, történhet? Most itt felejtsük el, hogy milyen időjárási viszonyok következnek be, de hogyan tud ebben az agrártárca, illetve a kamara segíteni? Hiszen ahogy az imént elmondta, óriási problémát jelent jelenleg, hogy a kukoricát mire és hogyan szeretnék felhasználni a későbbiekben, és erre nyilvánvaló, hogy van szándék. Mindenképpen van szándék, de azt kell mondani, hogy azok a folyamatok, amik a magyar mezőgazdaságot ma befolyásolják, azok egy óriási nemzetközi változásoknak a hatásai és begyűrűzései. Tehát legyünk azért tárgyilagosak a kormányzatnak és bármilyen olyan szervezetnek, ami a kormányzathoz fordul a gazdák megsegítése tekintetében, nincs rá hatása a nemzetközi folyamatokra.
de van ráhatása arra, hogy a nehéz helyzetbe kerülő gazdáknak segítséget nyújtson. Van ráhatás arra, hogy a hazai termelést a későbbiekben is biztosítsa. Ebbe a kormányzattal teljes mértékben az Agrárgazdasági Kamara azonos platformon van, és mindenféle olyan piacvédő intézkedéseket is szorgalmaz és megtesz, ami e tekintetben a mezőgazdaságba és a mezőgazdaságból élők nem csak megsegítése, hanem ott tartását mutatja. Azon kívül azért szükséges rögzíteni azt a tényt, hogy a mezőgazdaságban a kormányzati szint által adott minden forint nagyjából 1,30-1,50-nel térül meg. Tehát én mindig azt szoktam mondani, hogy a mezőgazdaság nem támogatást kap. A mezőgazdaság nem segélyt kap. A mezőgazdaság a mindenkori kormányzat részéről investíciót kap. Tehát a mindenkori kormányzat investál a mezőgazdaságba azért, hogy ez a megtérlési mutató megmaradhasson. Azért, hogy azok az export töbletek, aminek egyharmadát a mezőgazdasági termékek részben vagy teljesen feldolgozott élelmiszeripari termékekkel közösen adják, az megmaradhasson. Hogy Magyarország kitettsége semmiképpen nem, hogy ne növekedjék, hanem lényegesen csökkenjen az elkövetkező időbe. Ezeknek a megtartásáról szól ma az a gondolkodás, ami a kormányzatot is és az Agrárgazdasági Kamarát is jellemzi, hiszen lehet átmeneti megoldásokat egy gyorsan kiadott pénzzel biztosítani, csak nem mindegy, hogy a termékpálya egésze vonatkozásába, ez megmarad-e a gazdánál, de úgyis lesz még lehetőségünk pár szót erről szólni, ezért egy kicsit visszatérnék a kukorica állapotára, hiszen a betakarítás jelenleg folyik, és nagyjából a tavalyi rekordok után jó, hogyha egy olyan 55 mázsás, 5,5 tonnás per hektáros termés átlagot el fogunk érni, és itt az ország különféle régiókra szakadt, ahol volt csapadék, ott magasabb a termés átlag, ahol nem volt csapadék, ott pedig nagyon-nagyon alacsony. Tehát ez is azt mutatja, hogy nem a termesztés kultúrájába, technikai feltételébe, szürkállománybeli tudásba van különbség, hanem objektíve a vízellátásba. És itt nem tudjuk megkerülni azt a kormányzati intézkedést és annak a pozitív értelmű megnevezését. Legfeljebb kérhetni tudjuk a gyorsítását, vagy az öntözéssel kapcsolatos. Öntöznünk kell, vizet kell megtartanunk az országba, és egyetlen egy adatot mondok, hogy Magyarországon 43 ezer folyamkilométernyi csatornahálózat van jelenleg. 1600 folyamkilométer még van magánkézben is, de most vegyük csak a 43 ezret. Gyakorlatilag, ha itt feltöltött állapotban lennének a csatornáink, tehát nem alacsony szinten, akkor ez önmagába közel 1 millió hektárnak a vízellátását biztosítaná a talajtározás és a csatornába való környezetébe való elszivárgás alapján. Óriási dolog. Igen, csak az éghajlatváltozás ugye nem kíméli a vízkészletet sem bizonyos értelemben, de tenni kell érte nyilván. Hát amíg van befolyó vízünk, és ez sem biztos, hogy ilyen bőséges lesz az elkövetkező időszakokban, tudjuk jó, hogy az éghajlat azért változik, bizony mindent meg kell tenni, talajtározás, egyéb tározóknak a megteremtése érdekében, de erre van szándék is. Kell, hogy beszéljünk az exportról, hiszen ez rendkívül fontos. Ugye a forint gyengülése az alapvetően meghatározza nyilvánvaló az árakat. Hogy áll most az export? Hiszen azt tudjuk, hogy az elmúlt esztendőben 6 millió tonna gabona kerülhetett ki az országból. Ebből itt olvasom, hogy 2 millió tonna volt a búza, kukorica 3,5 millió tonna, és a többi az a kisebb területen termesztett növények. Hogy állunk most? A növénytermesztés exportja tekintetében
ahol van árualap, és ez nyilvánvaló az őszi kalászosok, ott az export kedvező lehetőséget biztosít a környező országokba, van is rá kereslet. Nyilván, hogy a hazai magas átvételi árak azért meghatározók a tekintetben, hogy a legtöbb ilyen termék Magyarországon marad. Kukoricából egyértelmű hiány van. A hiány mutatja az árak dinamikus növekedését, ami azt jelenti, hogy ma Magyarországon a növénytermesztési árak kicsivel többek, mint a környező országokon, pont azért, mert kereslet van akár export oldalon, akár pedig hazai oldalon ezekből a terményekből. De ha most egy kicsit kitekintünk Ukrajnába, hiszen azért a külkereskedők azonnal odafigyeltek arra, hogy kukoricából lehet, hogy behozatalra lesz szükségünk, nincs Ukrajnába se. És nem csak az időjárás hektikussága miatt, hanem a Kína szívóhatása miatt elvitték. És hogyha azt mondjuk, hogy Dél-Amerikába, Argentína déli részén a kukorica egy része a rendkívüli hideg miatt elfagyott, akkor a világban van bizonyos átrendeződés és hiány folyamatok, aminek végül is hát majd kiegyenlítődik, de hoz kell egy év. Tehát egy újabb év, egy normálisabb időjárási viszonyok között, vagy termés átlagi viszonyok között, hogy rendezi. Kína is a felszívő hatást mindaddig húzza magával, amíg ugye a SERT és ASP-ből eredő állomány bővítést el nem tudja végezni. És hát nem beszélve arról, hogy Oroszország, mivel önálló lett SERT és tenyésztésből, ezért egy csomó takarmány ott maradt. Azokat önmaga fogja fölhasználni. Tehát kevesebben jelenik meg az exportpiacokon. Ez viszont azt jelenti összességében, hogy a növénytermesztés és a növénytermesztés termésbiztonságának az előbb említett öntözéssel való megvalósítása kimondottan fontos az elkövetkező időben, nem csak kormányzati szinten, hanem természetesen a gazdák vonatkozásába, hiszen ki kell mondani, hogy a növénytermesztési különféle árualapokra, kalászos, kukorica, szója, most nem is említettük, még a cukorrépát, lesz kereslet. Bár tudjuk, hogy a cukorrépa nagyon nehéz helyzetben van, a cukorrépa termelők ugye szenvednek az egyetlen magyarországi gyár ár vonatkozásába, hiszen még a 30 eurócentet sem éri el a répa ára, vagy 30 eurót, attól, hogy milyen mértékegységben nézzük. Addig ugye horvát gyárak 32-t is adnak érte. Tehát bizony az a célkitűzés, hogy hamarosan kaba ismét hazai gazda tulajdonba kerül, mármint a cukorgyár, de nagyon fontos rész lesz a tekintetben, hogy igenis Magyarországon legyen a meglévő kaposvári cukorgyárnak versenytársa, és a kaposvári külföldi tulajdonos is inkább tudjon annyit adni, mint Ausztriába az osztrák termelőnek, hiszen a versenytárs akkor el fogja vinni előle a cukorrépát. Tehát fontos újból a hazai tulajdonok megteremtése, és erre természetesen, mint ahogy látjuk, a kormányzati törekvés is van, hiszen az élelmiszerfeldolgozás jó része az külföldi kézbe került, és szépen, de egyértelműen kerül vissza hazai kezekbe, viszont amikor ez megtörténik, innentől kezdve ezt meg kell őrizni. Nem szabad ilyen kitettséget még egyszer az országba kialakítani, hogy egy lépcsőfok a termékpályán szinte kizárólag, hát illetve hát a cukorrépa tekintetében és a cukorfeldolgozás tekintetében egyáltalán nem volt hazai kézben. Én azt gondolom, hogy lesz dolgok bőven, mert hogy egy ilyen hektikus év bármikor előfordulhat a jövőben is. Én köszönöm önnek, és a következő beszélgetésünkre is ezúton meginvitálom, hiszen a következő beszélgetésünkben az állattenyésztés helyzetéről fogunk beszélgetni. Köszönöm szépen a meghívást!
Kedves nézőink, köszönöm figyelmüket. Ahogy mondtam az imént, a következő Agrárinfo az állattenyésztés 2021-es helyzetéről szól majd. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!